Porszleválás miatti műtétje után lábadozik a Fradiból Pápára került egykori U20-as VB bronzérmes Tóth Bence labdarúgó, miközben csapata a kiesés ellen hajt, Debrecenbe tart, a Liga kupában meg jön a videóton, itt van Bence. Kérdésekkel segítjük a felépülését. Jó reggelt! Jó reggelt! Bence, továbbra is jól érzed magad Pápán? Nagyon jól érzem magam a sérülésem ellenére is, úgyhogy nagyon várom, hogy végre bajnoki meccsen mutatkozhassak be. Egyáltalán mennyit vagy most ott a gyógyulás időszakában? Tehát hogy nézett most ki a rehabilitáció? Hát végig ott voltam Pápán, tehát a műtét után volt 2-3 nap, amit otthon töltöttem a szüleimnél. Kihasználtam a lehetőségeket, hogy anya kiszolgált, aztán vissza Pápára és kezdtem a rehabilitációt. Minden nap ingáztam át Győrbe, és ez nem volt egyszerű dolog. Kemény volt ez a rehabilitáció? Igen, nagyon kemény edzéseket Mi volt a durvaság benne? Hát nagyon sok gyakorlatot csináltunk, és olyan gyakorlatokat csináltunk, amivel én még eddig nem tapasztaltam. És ezúton is szeretném megköszönni Holanek Zoltánnak és Radó Krisztinának, akik segítették a felkészülésemet. Győrbe dolgoztam végig, úgyhogy szenzációs körülmények között én úgy gondolom, és nagyon jól sikerült ez a felkészülés egyelőre. Már ki van tűzve az időpont a visszatérésre? Igen, még egy edzésem lesz az említett úriemberrel, és aztán vasárnap már a csapattal leszek. Teljes értékű munkát tudok végezni. Tehát vasárnaptól van visszatérés. Igen. Vasárnap, a hétvégén viszont még a Debrecen ellen csak biztatod a srácokat, igaz? Igen, tévén keresztül, tehát elég messze van Debrecen, kihagynám ezt az utazást, még pihentetném a térdem. Aztán egy nagy szurkolás és pontok szerzése. Na most hogyan értékeled közben a srácok teljesítményét? A Paks ellen volt egy történelmi győzelem, aztán 2 vereség. Veled többre mentek volna? Lehetsz ennyire nagyképű? Nem. Tehát ezt így nem lehet megítélni. Tény, hogy mondjuk a Diósgyőr ellen talán feküdt volna az a játék, de ez csak kívülről, ez egyébként teljesen más, hogy az ember a pályán van. Viszont elég jól játszottunk a Diósgyőr ellen, úgyhogy nélkülem is sikerülhetett volna a pontok szerzése, én azt mondom, nem csak az X, hanem a győzelem is, de hát jobban kell koncentrálnunk egy-két szituációban. Tehát, hogyha elképzeled magad, mondjuk a Debrecen elleni meccset is nézed, akkor azért úgy ideg vagy ilyenkor, nem? Tessék? Ideges vagy ilyenkor, nem? Meccs közben. Hát, igen. Tehát, főleg, hogyha lelátom vagyok, akkor jobban izgulok egy meccsen, mint hogyha a pályán lennék. Ez nem tudom, miért van így. Sokszor oda sem merek nézni, vagy fel kell állnom, úgy izgulok, úgyhogy mint egy igazi vérbeli Pápa szurkoló. Te is, ez hát minimum az, hogy nem könnyű mérkőzés, de lehet nyerni Debrecenben? Szerintem lehet. Én azt mondtam most srácoknak, hogy ilyenkor szokott az lenni, mikor egy csapat vezeti a bajnokságot, bravúrra halmoz, ugye, és csak ezt lehet olvasni az újságban, ezt lehet hallani, hogy milyen régóta veretlenek, ami nem hiába veretlenek, de hát itt van egy úgymond a kiesés ellen küzdő csapat, és akkor ilyenkor szokott lenni az, hogy a kiesés ellen küzdő csapat egy óriási bravúrt hajt végre, és véget vet az ellenfél veretlenségi sorozatának. Na és akkor ezek volnátok ti reményeid szerint? Igen, ezek lennénk most mi. Nekünk szükség van minden egyes pontra, aztán minden egyes mérkőzést meg kell ragadni, hogy nyerjünk. Akkor azt kimondhatjuk már, hogy viszont a következő mérkőzésen a Pécs ellen visszatérsz a pályára? Ez nem rajtam múlik, remélem a lábam az úgy fog reagálni a heti edzésmunkára, hogy minden rendben lesz vele, aztán olyan teljesítmény nyújtok, hogy az edző legalább a kispadra leültet. Közben van ez a bizonyos Ligakupa mérkőzés a Videóton ellen. Hát a Ligakupa az nem jó ment neked. Nem, igen. Akkor ott sérültél. Pont egy Ligakupa meccsen, igen, az első bajnoki előtt, teljesen ártalmatlan szituációba, úgyhogy hát sajnálom. Ráadásul azért is kellett most elhívnunk téged, mert a sérülésed előtt is itt jártál, úgyhogy a minimum az, hogy a gyógyulásod végén is itt kell járnod. No szóval, Videóton ellen van esély a Ligakupában? Hogyne lenne, a Ligakupát azt azért szeretnénk megnyerni, de hát mint tudjuk, a Videótonnak milyen játékos kerete van, még hogyha nem is azzal úgymond első csapattal, aki a bajnokságban szerepel, nem azzal állnak ki, akkor is egy igen erős csapattal fogunk találkozni. Jól otthon kezdjük a párharcot, ezért én úgy gondolom, hogy azon a mérkőzésen győzelemre kell törekednünk. Ráadásul ezúttal ingyen mehetnek be a nézők. Igen, én ezt egy nagyon jó kezdeményezésnek tartom. Hogy a csapatnak... Nem úgy a klub pénztárosa. Hát nem hiszem, hogy ezen fog múlni, de ha ezen, akkor inkább nem mondtam semmit. Ez jó, tehát hogyha jó hangulatban van és sok pápa is segíti a csapatot, még nagyobb esély van a sikerre.
Azt mondd meg, hogy közben mennyire figyeled volt csapatodat, a Fradit, látsz-e már változásokat a stílusban? Figyelem, de mérkőzés sajnos eddig egy 20 percet láttam a Pécs elleni meccsből. Pont úgy voltak edzéseim, hogy nem tudtam megnézni a mérkőzést, de figyelem, egy-két játékossal azért beszélek, meg hallom az infókat. Azért szurkolok nekik, és hát elindultak felfelé, egész jó játékot mutatva, úgyhogy reméljük még feljebb kerülnek. Ha már akkor a teteje a bajnoki tabellának, szerinted eldőlt a bajnokság? Ha őszintén akarunk lenni? Nem tudom. Nehéz. Óriási bravúr kell most már mindkét csapat. Én azt gondolom, hogy a Debrecen befogja, mert óriási lélektani előnyben vannak szerintem. De hát a Győrnek van most már csak reális esélye. Én úgy gondolom, hogy befogja a Debrecent. És a Győrnek meg akkor nagyjából megvan a totális esélye a második helyre, igaz? Ha nem fogja be. Igen, de hát én úgy gondolom most, hogy sokat jártam Győrbe, úgy tapasztalom, hogy nekik a második hely azért egy kicsit kudarc. Sőt, nem is kicsit. Akkor maradjunk abba, Bence, hogy további jó gyógyulást, sőt, mi több, már nyilvánítsunk téged gyógyultnak, és akkor a Pécs ellen pedig egy pár percet, ugye? Akkor térsz vissza. Reméljük, igen, pár percet. Jó, legyen így. Köszönöm szépen, hogy itt voltál. Köszönöm szépen.